Ugorj le! Először a lány választhat. Milyen kutya szereti lenni? Nagy kutya a mesébe, közepes kutya vagy kicsi kutya? Húha! Akkor tudod, mi leszel? Te magyar vizsga leszel, szép magas magyar, ilyen magas magyar vizsga leszel, és szép szőke magyar vizsga leszel, úgy hívunk a mesébe, hogy zsömle. Hogy hívunk. Ugassál, Cső! Jó, de akkor mondjuk még csak most születtél, és később leszel nagy kutya, rendben van? Jó? Ugassál! Hangosan, de nagyon hangosan. Jó. Itt maradsz, itt vársz, zsumle, itt vársz. Te választhatsz, milyen kutya szeretnél lenni. Nagy kutya, közepes vagy kis kutya? Jó, te meg tudod, mi leszel? Te meg leszel egy német juhász leszel. Fekete színű német juhász. Úgy hívunk a mesébe, hogy Kormi. És nagyon tudsz ugatni. Jaj, Balázskám, ott egy szög kiáll a deszkában, üsd el, mert megszúrja a kutya fenekét. Ez az, úgy. Kormi, zsömle, kész a kutyaól, figyeljetek. Papa, tiéd lesz az a zsömle kutya, a tiéd meg az a Kormi kutya. Papa, először a zsömlét szólít ide. Zsömle, gyere ide. Zsömle, gyere ide. Zsömle, gyere. Lábhoz, ide, gyere. Okos, jó kutya. Ez magyar vizsga, papa. Itt vakard meg a fületövét, mert azt szereted. Úgy. Te meg szólíts ide. Kormi, gyere ide. Gyere ide, Kormi! Jó, gyere, vakard meg a fületövét. Így. Úgy, mondd neki, hogy helyedre. Helyedre! Ott a kutyaól, oda mászhatok be. Fordulj ki, te is menj oda a helyedre. Úgy, ott maradjatok, ott várjatok, mindjárt hozok csontit nektek. Fogd meg, fiam, a szerszámos ládát. Másik kezedbe a papát fogjad, onnan, innen én fogom, karolj a papába. És mindenki mondja, ti-ti-docsi, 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 ti-ti. Mama, nyisd ki az ajtót, hozzuk az öreget! Ti-ti-docsi, ti-ti-docsi, ti-ti-docsi. Papa, fogadj ma fenekével.